negyedmillió követője van a Mi Hazánk Mozgalom országgyűlési képviselőjének és elnök helyettesének. Szólítom most őt, Duró Dórát! Atya Úristen, mennyien vagytok! Tisztelt hölgyek és urak, egy végtelenített tragikomédia szemtanúi vagyunk, ami komolyan mondom rosszabb, mint egy brazil szappanopera. Most épp az 5. felvonás kezdődött, de hát kiszámolja. Dúl a Covid-diktatúra Magyarországon, és enyhülés helyett még most kezd keményedni csak a rendszer. Pedig Orbán Viktor azt mondta, hogy az oltás az mindent meg fog oldani. De ha Nyugat-Európára tekintünk, akkor azt látjuk, hogy Emmanuel Macron, a Momentum hírhet keresztapja, megkeseríti az oltatlanok életét. Olaszországban gyakorlatilag sehova nem lehet menni oltás nélkül, és több államban már egész egyszerűen fizetni kell, ha valaki nem akarja beoltatni magát. De a magyarországi helytartók sem különbek. Hát éppen ezen a héten követelte a baloldal nagyon okos miniszterelnök jelöltje, Márki-Zay Péter. Na. Na mit követelt? 4. oltást, és kapaszkodjatok meg, minden eddiginél átfogóbb oltási kampányt a kormánytól. Ha ők nyernek, akkor csak Orbán megy, de a kötelező oltás marad. Ezt kéne a plakátjaikra írniuk. Ti ezt akarjátok? Hát mi sem. De van más helytartó is, például Gulyás Gergely. Megtudhattuk tőle is ezen a héten, hogy csak a 3. oltás az oltás, miközben majdnem napra pontosan 1 évvel ezelőtt mondta azt, hogy ő tudja, hogy akit beoltottak, az nem kaphatja el a vírust, és senki mást nem is fertőzhet meg. Hát ez nem jött be. Áprilisban azt jelentette be ugyan ő, hogy egyik vakcina esetében sem lesz szükség 3. oltásra. A héten bejelentette a 4. A Fidesz szlogenjét is meg kellene változtatni, mert most már nem azt mondják, hogy csak a Fidesz, hanem csak az oltás. És az, hogy a védettség most már nem jár azoknak, akik átestek a betegségen, minden eddiginél világosabban mutatja, hogy mire megy ki valójában a játék. Minden eddiginél jobban mutatja. Orbán Viktor azt mondta, hogy az oltás mindent meg fog oldani. Hát kérdezném a miniszterelnököt, az a napi 10 000 fertőzött már a megoldás, vagy még lesz ennél több is, mire elérkezik az ő megoldása? Egyszerűen hülyének néznek mindenkit. Nekik nem Magyarország az első, hanem az oltás az első. Meg most már a 2., meg most már a 3., meg most már a 4. is. Orbán Viktor oda jutott, hogy kiépített egy Covid-diktatúrát 2 év alatt, 3 oltással, amit most már 4 havonta kellene ismételni, mert itt az 5. hullám. Elképesztő, mi nem ezt a jövőt szánjuk a magyaroknak.
Gondoljunk bele, mi vár a gyermekeinkre. Ha ők maradnak, vagy a balliberálisok nyerik ezt a választást, és minden így halad tovább, akkor az 5 éves gyerekeinkre nagyjából 200 Covid-oltás vár életük végéig. Mi nem ezt a jövőt szánjuk a gyerekeinknek. A munka alapú társadalmat felváltja az oltás alapú társadalom a Fidesz elképzelései szerint. Ezt nem hagyhatjuk, mert nem ez az ember legfőbb értéke, hogy be van-e oltva vagy nincsen. Semmiféle megkülönböztetést nem tűrhetünk oltottak és oltatlanok között. És engedjétek meg, hogy külön szóljak az állami dolgozókhoz, hiszen nekik már megüzente a kormány, hogy aki nem oltakozik, az ne is egyék. Tőlük működik az állam, tőlük működik az ország, és nem az oltástól, ahogy több ezer kormányzati plakát hazudta azt nekünk. Kedves állami dolgozók, mi tudjuk azt, hogy ti rendkívül megalázó, alacsony bérekért dolgoztok. Tudjuk azt, hogy igazságtalanság ért titeket akkor, amikor az oltásra kényszerítettek benneteket. És tudjuk azt is, hogy csak a hivatástudat tart itt benneteket. De kedves állami dolgozók, mi ezt tudjuk. Tudjuk, és ezért aggódunk, értetek. Aggódunk, hogy meddig bírjátok még ezt a nyomást. Arra kérünk benneteket, hogy tartsatok ki. Álljatok mellénk, mert nekünk a magyar emberek a fontosak. És nem a multinacionális cégek, és nem a multinacionális érdekek, ahogyan azt a kormány a járvány során bizonyította, hogy ő a multicégek mellé állt. Az, hogy a magyar kormány cinkos abban, hogy ezek a vakcinagyártók nem nyilvános szerződéseket kötnek magyar állammal és az Európai Unióval, azzal a kormány világossá tette, hogy a magyar emberek helyett a vakcinagyártók oldalára állt. Azzal, hogy a magyar kormány eltűri, hogy a vakcinagyártók ne vállaljanak felelősséget a saját oltásaikért, azzal a magyar kormány a vakcinagyártók oldalára állt a magyar emberekkel szemben. És amikor benyújtottam egy határozati javaslatot, hogy legalább az állam vállaljon felelősséget az oltás károsultakért, akkor cinikus módon azzal söpörték le az asztalról a fideszesek, és egyébként a balliberálisok is, hogy hát nem is kötelező az oltás. Ez a cinizmus is mutatja, hogy hogyan tekintenek a magyar emberekre valójában. De mi nem hagyhatjuk, hogy Magyarországon gyógyszercégek diktáljanak. Nem hagyhatjuk, hogy a multinacionális vállalatok azt higgyék, hogy mindent megtehetnek. Mit képzelnek magukról? És mit képzel magáról Orbán Viktor, hogy ő melléjük áll a magyar emberek helyett? Nem engedhetjük ezt meg! Mutassuk meg az erőnket április 3-án! Mert mi a baloldallal ellentétben nem negyedik oltást követelünk, hanem nyilvános szerződéseket. A vakcinagyártók felelősségvállalását követeljük, és azt követeljük, hogy szüntessenek meg mindenféle diszkriminációt az oltatlanokkal, és most már a kétszer oltottakkal szemben is. Éljön! De leginkább azt követeljük Orbán Viktortól is, és a vakcinagyártóktól is, hogy tartsák tiszteletben a magyarok emberi méltóságát.
És ha már itt a köznevelési államtitkárság előtt vagyunk, a pedagógusokhoz és a pedagógusokról is szót kell ejtenünk, hiszen az oktatási rendszer az, amelyik az egyik legnagyobb bajban van Magyarországon. Iskolák tömkelege most már csak törvénysértés árán tudja megoldani azt a tanárhiányt, ami kialakult többek között az oltás kötelezővé tétele miatt. Nagy port kavart egy gimnáziumi tanárnak a levele, amelyet Orbán Viktorhoz címzett, amelyben leírta, hogy a neki egyetemi végzettséggel 160 ezer forint a nettó fizetése, és ha kifizeti a lakbért és a rezsit, akkor minden másra összesen 40 ezer forintja marad. Igen, leírta, hogy ő nagyon gyakran üres rizst vagy üres tésztát eszik ebédre, mert másra nem futja. Sőt, az is előfordult, hogy az iskolából vitte haza a WC-papírt, hogy legalább az jusson neki. De az is Magyarországon történt meg egy tanévzáró értekezleten, hogy amikor az iskolai igazgató elmondta, hogy a takarító felmondott, és keresnek a helyére valakit, elmondta a paramétereket, hogy 180 ezer forint a fizetés, és semmilyen végzettség nem szükséges hozzá, akkor a földrajztanár föltette a kezét, hogy ő bizony egyetemi diplomával nem keres ennyit, ugyanabban az iskolában. És azért is fontosak a pedagógusaink, mert velük vannak a legtöbbet a gyerekek. Amit a tanároknak adunk, azt a gyerekeinknek adjuk. És nem csak azért fontosak, mert megtanítják nekik, hogy mennyi 2x2, vagy hogy mikor volt az első világháború, hanem azért fontosak, mert mintát adnak a gyerekeknek. Mintát adnak abból, hogy hogyan kell a másikkal bánni, hogyan kell gondoskodni róla, hogyan kell türelemmel viseltetni iránta, szeretettel fordulni felé, tanítani őt, hogyan kell egyáltalán a másik emberrel viselkedni. Ezt a gyerekeink kapják. Minden nap ezt kapják. És azért nem mindegy, hogy mi mit adunk a tanároknak, mit adunk a pedagógusoknak, mert az valójában a gyerekeinknél landol. A mi hazánk ezért azt követeli, hogy azonnal emeljék a diplomás átlagbér szintjére a kezdő pedagógusoknak a fizetését. Tisztelt hölgyek és urak! Óriási öröm számunkra, hogy ennyien itt vagytok. Nagyon köszönjük, hogy kitartotok, és a bizalmatokba fogadtatok bennünket. De nagyon jól tudjátok, látjátok, hogy elhallgatnak minket, ha már elhallgattatni nem tudnak. Mi elindultunk. Több mint 500 rendezvényt tartunk a választásokig. De a magyar szabadságot veletek együtt tudjuk csak sikerre vinni. Mi megyünk, de nektek is jönnötök kell. Gyertek, gyertek, és vigyétek a hírünket! Nekünk ti számítotok, nem a multinacionális cégek vagy a vakcinagyártók. Álljatok mellénk, bízzatok bennünk! Április 3-án szavazzatok a Mi Hazánk mozgalomra, adjuk be együtt Orbán Viktornak mi az emlékeztetőt. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Éljen a Mi Hazánk!